Sziasztok! Én Kis Triceratops vagyok, és most eljöttünk ebben a részben egy elhagyatott vasútállomást fogunk meglátogatni, ahol fel fogunk fedezni mindenféle különleges állatot, és hát biztosan lesznek elhagyatott vonatok is, meg mindenféle érdekes dolog. Na gyerünk, ne is várjunk semmire, menjünk! Sziasztok, srácok! Közeledünk a vasútállomás felé. Itt a mezőn már látunk mindenféle állatokat, nyulakat, őzeket, meg ilyesmiket, de jobb lenne közelebbről megnézni őket, de most ne zavarjuk őket, és inkább menjünk tovább az állomásra, és fedezzük fel a különleges állatfajtákat. Srácok, közeledünk a pályaudvarhoz, már mindjárt itt vagyunk, és oda nézzetek! Itt van egy gekkónak a csontváza. Ó, baromi izgalmas. Lássuk, miket fogunk itt még találni. Menjünk be, gyerünk! Oda nézzetek, srácok! Egy elhagyatott vonat, ez kicsiklott már. Marha érdekes. És figyeljétek! Ott egy szalamandra! Megpróbálok közelebb lopózni hozzá. Azt a nagyon szép példán. Ó, elfutott. Megijedt, igen. Jó, nem baj, hagyjuk, menjen. Srácok, oda nézzetek, egy harkály épp kopogtatja a fát. Igen, hagyd dolgozzon. És srácok, oda nézzetek, ott van még egy kisiklott vonat. Oda nézzetek, egy mókus. Megpróbálhatjuk megközelíteni, de biztos, hogy el fog szaladni, úgyhogy inkább távolról figyeljük. Oda nézzetek, egy szárazföldi teknős. A mindenit, megpróbálom megfogni. Igen, itt van. Itt van, látjátok? Ide nézzetek. Nagyon hatalmas aranyos példány. Na jó, inkább visszateszem ide. Jó, oké, menjünk tovább. Oda nézzetek, ott egy emu baby. A mindenit. Hát mindenre számítottam, csak erre nem, hogy találunk itt egy emút is. Na, hát ez nem semmi. Nézzetek. Egy papagáj. Ja, én Prüntyi vagyok. Ó, és te itt élsz ezen az elhagyatott vasútállomáson? Igen, itt élek. Itt gyűjtögettem a magokat. És nagyon jól érzem magam. Na, akkor én megyek is tovább, szia! Oda nézzetek, ezt nem hiszem el. Egy víziló baby. Hát ez hihetetlen. Micsoda ritka állatokkal találkozunk itt. Hagyjuk őt, hogy menjen, biztos épp hazafelé tart. Na jó, menjünk tovább. Oda nézzetek, egy tapír baby. Nagyon aranyos. Igen, megpróbálok kicsit közelebb menni hozzá, de félek, hogy elijesztem. Szia. Jaj, igen, elszaladt. Na, menjünk tovább, hát ha találunk még valamilyen érdekes állatokat. Oda nézzetek! Egy aligátor. Jaj, nem megyek hozzá közelebb, mert félek, hogy baj lesz. Na, szerencsére el is ment. Oda nézzetek, srácok! Ezt nem hiszem el, mit látok. Egy hegyi puma. A mindenit. Srácok, az a helyzet, hogy egy kicsit beesteledett, és hát lassan mennünk kéne, de várjunk csak. Látok ott valamit. Mi a fene?
Ó, egy pók. Egy világító, hatalmas pók. Ezt nem hiszem el. Egy kicsit közelebb megyek, de nem túl közel. A mindenit. Hát ez fantasztikus. Úristen, egy szellem, jaj! Srácok, ez nagyon félelmetes volt itt a végén, nagyon izgalmas volt. Azonnal elfutottam, de az lesz a legjobb, hogyha most már hazamegyünk végre, mert teljesen beesteledett. Srácok, hát nagyon izgalmas volt, várlak titeket a következő részben, és iratkozzatok fel a csatornámra, és lájkoljátok a videót. Na, sziasztok!